Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, rendőrségi magazinunk külön kiadását látják. Szeretettel köszöntöm a stúdióban Kis József Attila, a rendőr alezredes urat, a Tapolcai Rendőrkapitányság közlekedés-rendészeti osztályának vezetőjét. Alezredes úr, ez az időszak, így a húsvét környéke, húsvét utáni időszak, az országos médiából is tudjuk, hogy a rendőrség szempontjából egy kiemelt időszak, méghozzá az ittas vezetést ellenőrzését tekintve. Hát hogy valósul ez meg itt Tapolcán, a Tapolcai Rendőrkapitányság területén? Valóban így van, az ünnepi időszakok mindenképpen kiemelten jelentkeznek a rendőrségnek az ellenőrzési feladataiban. Itt külön figyelemmel arra, hogy a megnövekvő forgalom már egyébként is önmagában hordozza a magasabb baleseti kockázatot. Ebből adódóan a rendőreink is fokozottabban vannak jelen a közterületeken, a közutak mentén. A húsvéti időszak ugye ez általában azzal is jár, hogy ugye ünneplünk, az ünnepléshez hozzátartozik az is, hogy ugye egyesek nem mindenki, szeszes italt is fogyasztanak. Ezt ugye azért nagyban el kell különteni a gépjárművezetéstől. Sajnos ez nem mindenkinek sikerül. Pontosan azért, hogy ebből adódóan balesetek ne következzenek be, ez a szűrő munka ilyenkor fokozottabban jelentkezik. Ebben vett részt a mi kapitányságunk is egyébként a teljes húsvét időszakban, sőt, március közepétől erre külön egy elrendelt akcióterv van, mely alapján hetente minimum 3 alkalommal tartunk kifejezetten az ittas vezető kiszűrésére irányuló akciót. Ha az elmúlt éveket tekintjük, akkor mennyire lehet eredményesnek mondani ezt a fajta akciót? Kifejezetten ezt a húsvét környékét. A húsvét környék ellenőrzéseknek az eredménye leginkább abban mérhető le, hogy általában a húsvét környékén hamarabb fogjuk meg az ittas vezetőt, mint hogy a baleset megtörténjen. Ez az idei évben is így volt. Idén csak a húsvét időszakban 4 ittas vezető került a szondák mögé, akiket ezt követően ugye nyilván a megfelelő eljárás alá vontuk, közigazgatási, illetve büntető eljárás során került tisztázásra az, hogy milyen abból fogyasztottak és mérültek be a volán mögé. Hát azt gondolom, hogyha ittasan vezető, sofőr egy balesetet is okoz, az is sok már ez a 4, meg azt gondolom, hogy egy jó szám, hogyha értékelni kellene. Hogy látja a lezredes úr? Így van, valóban. Ha tavalyi évet nézzük, 91 személyisérüléses közúti közlekedési baleset történt a Tapolcai Rendőrkapitányság illetékességi területén. Ebből 14 esetben volt ittas a járművezető, illetve maga a baleset okozója. A járművezetők közé kell azonban sorolni a kerékpárosokat is. Itt nagyon sokan a jogszabály változások kapcsán kicsit tévedésben voltak, hiszen ugye ugyan lehetőséget biztosít rá a jogszabály, hogy a kerékpáros fogyasszon szeszes italt, de ezt mindaddig teheti meg csupán, amíg a jármű biztonságos vezetésére, hajtására még alkalmas állapotban marad. Mihelyest ez az alkalmasság megszűnik, bizonytalanul vezet, balesetet okozna, nagy Isten, onnantól kezdve vele szemben ugyanúgy szabálysértési eljárásban az ittassága miatt megvan a megfelelő szankcionálásra lehetőség. Tehát azért meggondolandó az, hogy hogy vezessünk. 91 balesetből ez a 14 esetben, amikor ittas volt az okozónk, ebből egy gyalogos, 6 esetben pedig kerékpárt hajtó személy volt, tehát így már az átlag azért valamivel lentebb van, de még sajnos így is azt lehet mondani, hogy az országos átlagot, tehát a százalékos arányt meghaladja. Mi történik azokkal, akik fönnakadnak a rostán? Hát a tavalyi évben ilyen személyből 230 volt, ami azt jelenti, hogy másfél naponta jutott egy ittas vezető a rendőrség tudomására, akit sikerült kiszűrni részben időben a közúti forgalomból. A 230 ittas vezetőből a javarésze több mint 150-en bűncselekményérték határa elkövetett ittas járművezetés miatt kerültek felelősségre vonásra, illetve hát eljárás alá vonásra. Nekik azt tudni kell, hogy azonnal ugye a vezetői engedélyüket elvesztük a helyszínen, amennyiben ezzel rendelkeznek, és ezt követően erről pedig a bíróság dönt. Tehát egy nyomozás folyik levelük szemben, gyanúsítottként hallgatjuk ki őket, át kell az ügyészségre, majd a bíróságra az az ügy, és ott megkapják a maguk büntetését azért, amit elkövettek. Azt tudni kell, hogy a büntető törvénykönyvünk alapján ez 2 évig terülő szabadságvesztéssel is büntethető, hogyha valaki ittasan vezet gépi meghajtású járművet. Ez általában azt szokta jelenteni, hogy ez már azért a felső határ, hogy az első esetben ilyet elkövetők általában egy pénzbüntetéssel ezt a dolgot megúszták, de azért nem egy ilyen egyszerű kis pénzbüntetéssel kell gondolni, ezért itt 100.000 forintokat meghaladóan szabnak ki pénzbüntetést a bíróságok, ez a joggyakorlat, és a járművezetéstől eltiltás pedig minden esetben, mint mellékbüntetést alkalmazzák is. Ez a járművezetéstől eltiltás az ugye, amikor valakinek megszűnik az a joga, hogy gépjárművet vezessen, tehát elveszik a vezetői engedélyét, és ez alatt az eltiltás tartam alatt annak tartamától függetlenül is utánképzésre lesz kötelezve,
Mi azt jelenti, hogy ha le is telt ez az eltiltás, ami lehet 4 hónap, 6 hónap, akár 10 évig is a bíróság eljárás alapján, itt mellébüntetés kiszabhatnak, akár 10 évig terjedő is járművezetés eltiltást mellébüntetésként. Ez esetben a járművezetője csak akkor kapja vissza a vezetői engedélyt, hogyha ezt az utánképzést is teljesítette. És ez ugye az ittasság mértékétől nem csupán egy KRESZ vizsgából áll majd, egy szigorított teszlapból, hanem akár gyakorlati vizsgán is ugyanúgy meg kell majd jelenni, és ugyan még egyszer le kell vizsgázni. Hát ennek a költségei azért van, hogy meghaladják akár a büntetésnek is az összegét. Hát ez a 200-on felüli szám azért ez engem szíven ütött. Ez, hogyha az elmúlt több évet tekintjük, akkor ez növekvő, csökkenő tendencia, vagy egy stagnáló szám? Ugye minden ittas vezetőt sajnos mi sem tudunk kiszűrni, tehát a látencia az nagy. Én azt mondom, hogy a hatékonyabb rendőri intézkedéseknek és a hatékonyabb rendőri ellenőrzésnek volt köszönhető az, hogy a tavalyi évben egy magasabb számú ittas vezetőt sikerült kiszűrni, mint az előző években. Én úgy gondolom, hogy az ittas vezetők száma ettől függetlenül nem nőtt. Ez már-már odáig hatott, hogy ha az idei évet nézzük, idén az első 3,5 hónapban 46 esetben lett pozitív az alkoholszonda, ebből 30 esetben indítottunk büntetőeljárást, 16 esetben pedig közigazgatási eljárást kellett indítanunk. Itt az alkohol fogyasztás időpontjától, illetve az eszkületen történő járműbeüléstől is függ, hogy milyen szintű alkohol van a szervezetünkben, és ennek az alkoholnak a mértéke határozza azt meg, hogy ebből most büntetőeljárás vagy közigazgatási eljárás lesz a gépi meghajtású járművezetőjével szemben merül fel az ittasság. Közigazgatási eljárásnál a differencia annyi, hogy ott van egy fix összegű bírság, vezetőengedélyt akkor még nem vesszük el, de 8 közúti közlekedés előtti pontot állapítunk meg, ami a központi nyilvántartásba bekerül. Az pedig a pont ez alapján, az előtti pontrendszer alapján, aki a 18 pontot kigyűjti, annak visszavonják 6 hónapra a vezetési jogosultságát, tehát tulajdonképpen ő majd ott éri el ezt a vezetési jogosultság szüneteltetést. Nem azért, hogy riogassunk, csak hogy tisztában legyünk vele. Tehát, hogyha a gépjárművel közlekedünk, és a rendőr megállít bennünket, akkor onnantól fogva, hogy néz ki ez az intézkedés? Be kell fújnunk a szondát nyilván. Így van. Elektronikus alkoholszondákkal rendelkezünk többségében, ezeket is használjuk, ebből több típus létezik. Mindegyiknél egyébként maga a mérési mechanizmus ugyanaz. Tehát egy csövön keresztül vagy cső nélkül is a készülék felé fújunk vagy lehelünk. Ez a légalkoholból megállapít egy milligram per literes értéket, ami, hogyha 0,1 milligram per literes értéket meghaladja, akkor az ittasság már igazolható. 0,15 milligram per literes értékig, ha a helyszínen elismerő nyilatkozat van, akkor helyben ki is szabják a közigazgatási bírságot a kollégák, amelynek az összege 30 000 forint, megállapítják a 8 pontot, és ezt követően nyilván a járművel tovább közlekedni nem lehet, de a járművezető elmehet és megmarad a vezetői engedélye. 0,16 mg per literes érték és 0,25 mg per liter érték között a büntetés már 100 000 forint, a vezetői engedély még mindig megmarad, ugyanúgy 8 közúti közlekedési előtti pont kerül megállapításra. Viszont itt már nem fejeződik be a helyszínen az intézkedés, hanem ezt a szemét a rendőreink előállítják mintavételre, és egy hiteles légalkoholmérő készülékkel végeznek egy ismételt mérést, összességében 2 benne a Tapolcai rendőrkapitányságon és ümegi rendőrösen, illetve hát ugye a tettenérés helyétől függően az illetékes rendőrkapitányság székhelyén. Ha már ezt meghaladja, tehát 0,26 mg per liter feletti ez az érték, a légalkoholmérésre ugyanis sor kerül hiteles mérőeszközzel. Itt már nem előállításnak, hanem elfogásnak hívjuk azt, hiszen bűncselekmény elkövetésén éri tetten a rendőr ez esetben a járművezetőjét, eléállítjuk a Tapolcai rendőrkapitányságra, ugyanúgy hiteles készüléket fúj, a vezetői engedélyétől akkor, ha rendelkezik vele, meg is szabadul azonnal, hiszen ezt a rendőrnek el kell vennie. Majd ezt követően megindul a büntetőeljárás, beidézik, gyanúsítottként hallgatják ki őt. Ha nem ő a járműzemben tartója, akkor nyilván meghallgatjuk a járműzemben tartóját is, hogy és miképpen és mikor került a birtokába az a jármű, amit az ittas vezetés során használt. Ezt követően, ha más tisztázandó körülmény nincsen, akkor tulajdonképpen rövid úton befejezzük az eljárást, és többségében gyorsított eljárással, bíróságellátási javaslattal küldjük tovább a tapolcai járási ügyészség felé. Az ügyészség viszonylag rövid időn belül, általában 30 napon belül ki is tűzi a bíróság eljárásnak az időpontját, és akkor a bíróság előtt megjelenik az illető, és ott már mint vádlott felel azért a tettért, amit elkövetett, ahol ugye megállapítják vele szemben a megfelelő döntetést, illetve hát döntést hoznak ügyében. A 30 000 forintos helyszíni bírsággal járó büntetéssel kapcsolatban kérdezném én, és nem a határokat feszegetve, csak hogy tisztában legyünk vele. Mi fér bele ebbe? Már úgy értem, alkohol mennyiség elfogyasztása, 2 konyakos megybonbon, 1 pohár sör.
Igen, tehát ha már konyakos megy bomba. De gondolom, hogy sok-sok történetet hallottak már így a helyszínen, amikor... Persze, természetesen sokan úgy vannak vele, hogy ez a készülék kimutathat mást is, gyógyszert, egyéb ilyen étel elfogyasztását. Tehát az alkoholtartalmú ételek fogyasztása is tilalmazott. Tehát nem csak a szeszes ital fogyasztásából származó alkoholt tudja kimutatni, bármilyen a szervezetbe bevitt alkoholt ki tud mutatni a légalkoholmérő készülék, ugyanakkor más nem fog kimutatni, tehát hiába hivatkozunk akármilyen gyógyszerre, ezt szedtem, azt szedtem. Tehát vannak persze extrém esetek, amikor ilyen dolgokkal próbálkoznak a járművezetők. Ez a készülék légalkoholt mér, tehát a szervezetben az etilalkohol tartalmat fogja majd megmutatni. Kalibrált készülékek, a benti készülékek, hiteles készülékek, tehát a Országos Mérésügyi Hivatal ezeket bevizsgálta, nem tud mást mérni, csak ezt, hogy mi van a szervezetben. Az, hogy mennyit fogyasszunk, hát ne nagyon fogyasszunk. Hát ha valaki úgy dönt, hogy járművet vezet, ne kezdjen el számolgatni. Egy átlagos emberi szervezet 9 g alkoholt tud lebontani óránként. Ez azt jelenti, hogy általában ugye egy világos lebontásához, ha egy üveggel elfogyaszt valaki, legalább egy 3 óra hossza kell, míg ez kiürül a szervezetből. De ez nagyon sok mindentől függ. Fizikai terhelés, testsúly, kipihentség, ételfogyasztás, rengeteg olyan összetevője van, ami befolyásolhatja, így van, azt, hogy mikorra fog ez a szervezetünkből lebolulni. Tehát azért én azt tudom mondani, hogy ha már szeszes ital fogyasztunk, akkor ne is kockáztassuk azt, hogy ezt követően mi járműbe ülünk, ne kezdjünk el számolgatni, mert ebből csak a bajok meg a problémák vannak, mert ha utána megállt a rendből, és valóban szeszes ital lesz a szervezetünkben, ezt fogja kimutatni a szonda, akkor hiába fogunk magyarázkodni, hogy már pedig mi kiszámoltuk, érdemben nem lehet hivatkozni. A szondát megbecsapni nem lehet. Így van. Említette az akciót, meddig tart ez az akció, amíg fokozott rendőri jelenlétre kell számítanunk a közutakon itt a környéken? Így van. Jelenleg április 27-ig tart ez a heti 3 alkalommal tartott fokozott ittasság ellenőrzés, de valószínűleg ezt követően is fönn fogjuk ezt tartani, tehát az év további részében is lehet arra számítani, hogy járőrök kifejezetten, illetve célirányosan az ittasság tekintetében fognak szűrő munkát végezni a közutakon. Meg több módszere is van. Inkább is a leggyakoribb az, ha nagyobb forgalmú úton végzik ezt az ellenőrzést a kollégák, akkor az úgynevezett FIM módszeres ellenőrzést alkalmazzák. Ennek a lényege az, hogy tulajdonképpen okmányokat, iratokat nem kérnek a járművezetőtől, csupán azért kerül sor a megállításra, hogy a légalkohol mintát biztosítsák, hogy a légalkohol ellenőrzése megtörténjen. És hát akkor, bár most még a tavasz nem nagyon mutogatja magát, április 20-án beszélgettünk, éppen kint hullahó, ezt a néző kedvéért mondom, hogy felvételről látják majd ezt a beszélgetést, de ezért előkerülnek majd a kerékpárok, tehát a kerékpárosok se érezzék úgy, hogy akkor most már egy-egy ilyen nagyobb kirándulás alkalmával egy-egy pohár bort el lehet fogyasztani egy Szentgyörgyi pincében. Azzal még nincs probléma, ha egy-egy pohár borról van valóban szó. Tehát még egyszer mondom, hogy a kerékpáros esetében nem tilalmazott a szeszes italfogyasztás, viszont a kerékpár hajtására, vezetésére továbbra is biztonságos állapotban kell lennie. Tehát, hogyha kacsázik az úton, vagy nyilvánvaló szemmel látható jelét adja annak, hogy ő már biztonságosan hajtani, vezetni ezt a járművet nem képes, vagy ne adj Isten, saját magának, vagy másnak neki hajtva balesetet okoz, elessék a kerékpárral, ez már mind azt feltételez, hogy ő nem volt arra alkalmas állapotban, hogy ezt a kerékpárt biztonsággal vezesse vagy hajtsa, innentől kezdve vele szemben szabásért is eljárásnak van helye. Hát akkor azt gondolom, a helyzetes úr legjobb, hogyha a régi szlogán tartjuk, szem előtt iszik vagy vezet, és akkor megúszszuk a baleseteket, a rendőri ellenőrzést is, és hát javítjuk a Tapolcai Rendőrkapitányság statisztikáit. Köszönjük szépen, hogy befáradt a stúdióba, jó munkát kívánunk Önöknek! Köszönöm.